A helyén nagyon gyorsan, nagyon hamar beállt a mezőny. És tart, elindul a 2024-es szerencsejáték ZRT 102. magyar derbi. Tökéletesen sikerül az egész mezőnynek az indítás, és nem tud elmenni Sárdoné vezetni, mert a favoritok közül jó néhányan viszonylag erősen kezdenek, és Flying Aquangel-el úgy tűnik, hogy Alberto Sanna csinálja majd magának a versenyt, és olyan tempót tud akkor így választani, ami a legkedvezőbb a szürke számára. Hermione tűnik fel ott a vezetőló mellett, jól kezdett összességében rajtuk kívül, még Pur Conquerir kívülről, Hala-Hala, bent a falon Carreras, aztán pedig Lacan következik, Tunézia, Gézával egyelőre a mezőny végén helyezkedik Georgiev Xektel, valamint Sárdonéval egyetemben. Egy picikét, mintha megfogta volna az iramot Flying Aquangel, ennek ellenére nem kap pressziót, tehát tisztán galopozik az élen, mellette pedig ott galopozik Hermione, bent a falon pedig jól tartja magát Pur Conquerir, aki nagyon-nagyon jól startolt, a negyedik helyen pedig Hala-Hala színei tűnnek föl, Carreras az ötödik, aztán pedig Tunézia a mezőny közepén, és igyekszik fölfelé, talán lassan-lassan Lacan is, miközben Xekt, aztán mögötte a nagy favorit Géza, illetőleg Chardonnay azok, akik zárják a sort. Közepesnek látszik az iram, amit Flying Aquangel diktál, de hát még egyszer mondom, megteheti, hiszen támadás nem kap. Úgy tűnik, hogy mindenki megelégszik azzal a pozícióval, amit éppen betölt, hiszen egyáltalán nincsen semmiféle mozgolódás. Flying Aquangel vezet, nagyon nyugodtan megteheti ezt, mellette ott van Hermione, és bent a falon is próbálkoznak fölfelé jönni. Meglepően jól tartja magát Pur Conquerir, illetőleg ki kívül Hala-Hala, mögötte pedig ott van Tunézia, aki megindulhat bármikor. Jön most már a derbi, a 102. magyar derbi utolsó 800 métere, gyorsul most már fokozódik az iram, vezet még mindig Flying Aquangel, Flying Aquangel, valamint Hermione mögöttük nagyon jó versenyt fut egyelőre, Pur Conquerir látványosan könnyen galoppozik, Hala-Hala mögött Carreras, illetve Tunézia, Gézával és Exactel egyelőre várnak még a lovasok. A befutóra fordulva Flying Aquangel még mindig az élen mellette, nagyon szorosan Hermione, Flying Aquangel, Hermione, Pur Conquerir, Carreras próbálja elindítani Linek, ott van Tunézia, de hol van Géza, hol van Xekt, egyelőre még csak ott az 5. 6. hely környékén, de mind a ketten zárkóznak, Hermione, illetve Flying Aquangel és Tunézia, Pur Conquerir óriási meglepetése, Carreras is ott van, Géza is ott van, micsoda verseny az évtized derbije, és ön kívülről Géza szuper favorit, Géza most már talán vezet, Géza meg fogja nyerni a derbit, Tunézia van mögötte, Géza! Géza, Tunézia, illetve Flying Aquangel a befutási sorrend a 102. magyar derbiben. Géza Stanislav Georgievvel óriási finish követően nyeri a derbit. Fantasztikus, fantasztikus volt a 2024-es derbi, amit Géza húzott be Stanislav Georgievvel a nyergében. Őrült nagyot lovagolt a zsoké, őrült nagyot futott a ló. Nagyon-nagyon örülhet a tréner Csontos Pál is. Ez egy szenzációs győzelem volt, és Tunézia is nagyon-nagyon nagy versenyt ment, mert azért róla se feledkezzünk el. Flying Aquangelnek pedig jutott a dobogó, ami szintén nagyon-nagyon komoly eredmény. Hát én régen emlékszem olyan derbire, ami az utolsó méterekig ennyire kiélezett volt, ennyire komoly életben verseny legyen, őrület, őrület, ami volt. És nézd meg, annyira érezte Georgiev, hogy megnyerte, hogy már ünnepelt a célba egy háromnegyed hosszas győzelemnél. Nagyon-nagyon nagy. Hermione lett végül a negyedik, aztán érkezik mögött, látom, Carreras. Hát vagy kívülről Xekt, aki, hát szerintem, igen, majd az 5. Carreras, a 6. Pur Conquerir, a 7. nagyon szoros verseny, ahhoz azonban, hogy ennyire szoros legyen. Xekt most se tudott jó verseny.